Jaksi vagy? Na, majd ez csak annyi dolgom volt, Jaj, de érti! Jól van, nem kínozlak. Blablabla. Jaj. Neked is hármas a sárga elő. Anya! Most mi van? Ne kamerál! Miért? Téged nem kamerázlak. Miért? Kamerál! Jó. Miért nem Ne kamerázol? kamerál! De miért ne? Na, hagyjad, papa. Akkor csak a Jakabot veszem. Hármas erejű, Jakab? Hármas erejű. Hármas erejű! Na, Átka kekekünk! Hé, adjál nekünk! Baba piskót! Simon, ne raktam ezt! Szétbomlatom közben a seregyenek is. neked óvodás piskóta kell, nem baba piskóta. Te nem vagy már baba. És most te jössz, Simon. Baba piskóta! Simon, most te jössz. De nullás az ereje. Tegyünk ki! Miért? Azt tegyünk ki! Ránc. Oldalra menekülök. Vagy nem. Valaki. Oppa! Oppa! És itt felel a haja. Jaj, de édes. Ne hagyd ott, Anett! Ne hagyd ott. Anett, ne hagyd ott a kanapén. Na, kezdtek ki vele. Akkor kikettő játszatok? Négyes pálya legyen, vagy hat? Csináltok egy. Akkor élők ide, Ezt meg csinálod? Tudom. Egyszerűen ilyen kedvében van. Na, ne dobáld ennyire, Ani, ne dobáld. Akkor lehet, hogy ötödik kockákat tudod el. Na, figyeljetek, srácok, jó? Kezdtek? Segíts! Az elég. De én akkor akarom. Jaj, te Nem, azt hiszem, hogy kőpapíroló vagy te dobál. Kőpapíroló vagy? Legyen kőpapíroló. Dobás. Hármat nem, fejtottak. Akkor sima vász, légy töltött. Rosszakkal vagy jó? Nem, hogy kikapja a kezemből. Jakab.